Én Bodi Babos Anitának hívnak, és Pápáról érkeztem. Egyébként 10 évig éltem Ajkán, és nekem Ajka azért is fontos, mert hogy Malomvári Miklósnéval találkoztam, és Malomvári Miklósnétól tanultam meg a csuhéfonást, illetve a csuhézás mesterségét. És annak idején én a Klári nénének megígértem azt, hogy én ezt tovább fogom fejleszteni. Továbbfejlesztés pedig úgy történt, hogy Veszprémbe indult egy iskola, csuhégyékény szalmafonás, és ebbe az iskolába részt vettem, elvégeztem. Ez egy 2 éves iskola volt, hát sajnos most már Budapesten, és azt hiszem, hogy Székesfehérváron lehet ezt az iskolát megcsinálni. És hát itt megtanultuk azt, hogy hogyan készülnek ezek a kis díszek, akár a jeles ünnepekre, akár a szalmakalapot hogyan fonják. Erdélybe is jártunk, és ezek motiváltak engem arra, hogy ezt mindenképpen tovább kell adni, mert tehát, hogyha az ember azt tudja, hogy honnan indul, akkor azért lehet egy célja, hogy hova érkezik. Akik ma ellátogattak ide, azok mit készíthetnek el? A jeles ünnepekre való tekintettel, tehát a karácsonyi időszak tekintetében kis szalmadíszeket fogunk készíteni. A szalmát Erdélyből, illetve Pápáról szedtem annak idején, mert hogy volt itt egy nyári rendezvény, egy aratás, és én arra odaadtam az aratókoszorúmat, és akkor már megbeszéltük azt, hogy én itt a karácsony tájéken fogok ide érkezni, és így fogok tanítani egy pár dolgot a jelenlévőknek. Mennyire népszerű ma ezek a természetes alapanyagból készült díszek a csili-vili karácsonyi gömbökkel szembe? Hát én mindig azért ezt a dolgot részesítettem valahol előnyben, tehát ezt a kézi munkát, ezt a kézzel készült dolgot. Gyerekkoromban elég sok helyre jártam, tehát bábszakkörre, fonásra, szövésre, tehát mindenféle ilyen kézműves tevékenységben részt vettem, mert vallom azt, hogyha gyerekkorban a gyerekekkel tudatjuk azt, hogy hogyan lehet ezeket a dolgokat csinálni, készíteni, akkor felnőtt korban is ezeket a dolgokat fogják űzni, tehát nem csak bemegy egy szupermarketbe, és akkor úgy, ahogy mondtad, a csili-vili dolgokat megvásárolja, hanem igenis ezeket a kézzel készült dolgokat, amiben egy kicsit azért az alkotó mindig benne van, akkor ilyeneket is fog ajándékba adni. És nagyon örülök egyébként annak, hogy újra megint csak reneszánszát éli ez a kézműipar, mert amikor én ugye ebbe az iskolába jártam, ott ugye megtanultuk, hogy régen a nagyanyáink, dédanyáink, ükanyáink ugye ezeket csinálták, ezeket a dolgokat, és nem akarok politizálni, de volt egy olyan dolog, amikor a műanyagot részesítették előnybe, és akkor ugye ezeket kidobták, elégették, ezek komoly gyárak voltak egyébként, ahol emberek dolgoztak ezzel kapcsolatban, és hát ugye azokat is ugye bezárták. Úgyhogy mondom, örülök ennek a dolognak, hogy ismét reneszánszát éli ez a kézműipar. Van olyan kedvenc díszeformája, amit szívesen készít, és gyakran ad ajándékba? Hát a szívem vágya az mindig egy kicsit inkább a csuhé volt, így a Klári nénit ismét megemlíteném, hogy amikor én Padrakútra költöztem, akkor tanultam meg ezt a számomra mesterséget, és nekem nagyon sokáig a csuhé, sőt mostanáig is a csuhé inkább a szívem csücske. Jó minőségű gyékenyből, és szalmából lehet jó minőségű dolgokat készíteni, mondom, jó minőségűből. Ha már így említette, aki kedvet kap, az hol tudja beszerezni ezeket az alapanyagokat? Hát a csuhét azt egyértelműen ugye az aratás alkalmával, főleg ahol ugye kézi betakarítás történik, mert hát ugye a gép az aztán visz mindent, és hát inkább Erdélybe, tehát ezeket a szalmákat inkább Erdélybe, a gyékényt inkább Erdélybe, a csuhét azért be lehet szerezni kis hazánkba is. Mennyire nehéz megtanulni ezt a technikát? Hát ezt a technikát ugye szálas anyagnak nevezik, ugye a csuhét, a gyékényt, illetve a szalmát. Hát kézügyesség kérdése, hogy mennyire nehéz ezt az egész dolgot megtanulni. Szerintem szívvel élek el, hogyha az ember leül, még hogyha egy kicsit csúnyácska, akkor is csak a miénk. Minek az elkészítését fogjuk most látni? Egy szalmacsillagot fogunk készíteni. A szalmacsillaghoz szükségünk lesz egyértelműen szalmára. A szalmát azt, mint az előbb már említettem, Erdélyből hoztuk.
Ez azért fontos, mert hogy ezeket a szalmákat, amit Erdélybe termesztenek, azt nem a... Tehát nem az élelmezési célra termesztik, hanem kifejezetten a kézművesség miatt terjesztik. Tehát ezek sokkal magasabbak ezek a szalmák. Tehát az a lényeg, hogy tehát először is, hogy jó minőségben kell, hogy az alapanyag legyen, illetve előkészíteni egy ilyen foglalkozásra. Ennél a csillagnál, ennél 5 darab nagyjából egyforma hosszú szalmaszálat fogok megfogni, illetve kell hozzá még ilyen zöld vagy piros cérna, hát ugye ki amilyennel szeretné, de ugye a zölddel kezdtük, úgyhogy a zölddel fogjuk akkor megcsinálni. Nagyon fontos egyébként ezekbe az iskolákba azért eljárni, ezekbe a kézműves iskolákba, mert ugye itt vannak azok, hogy megmutatják azt, hogy milyen fogásokat kell véghez vinni, mert nagyon jó könyvek vannak egyébként, de a könyvekből hát nem annyira nem igazán lehet megtanulni, nekem is van, vagy szerintem egy könyvtárnyi otthon. Na, a lényeg, hogy ezt az 5 szálat, ezzel a különleges technikával, ahogy itt most fogom, ezzel kell fogni, hogy utána ugye ezt itt középen át tudjuk kötni. Átkötjük így ezt az egészet középen, ügyelve arra, hogy ugye itt ez az egész, itt egy síkba legyen, mindaddig itt tartom, amíg ezt így meg nem kötöm. A megkötés az azért fontos, illetve akkor jó, amikor így, mint egy ilyen kis napsugár, szétnyílik. Mindig 2 csomóval kötök meg mindent. Ez azért is nagyon fontos, hogy 2 csomóval kössek meg mindent, mert ugye, hogyha az egyik csomó az elbomlik, akkor ugye ott van még a másik. Szóval megkötöm akkor a 2 csomóra, és akkor utána egy síkba kiterítjük ezt a szalmaszálakat, és ezután majd így át fogjuk ezzel a kis zölddel így hurkolgatni, csomózgatni. Itt a végéből vágok le, hogy egy kicsit akkor könnyebben tudjak majd haladni, és akkor most jön körbe ez a kis tekervényezés, amit először egy sorba fogok itt betenni. Úgy mondom, hogy ugye kérdezted azt, hogy mennyire egyszerű ez a technika, mennyire könnyű ezt az egészet csinálni. Ilyenkor szokták mondani, hogy könnyű nekem, aki ugye már nem az elsőt csinálom, és aztán azért egy kicsit nekem is hamarabb megy. Egyébként az erdei iskolákba szoktam még ezeket oktatni, mert nem csak csuhégyékeny szalmafonással foglalkozom egyébként, hanem most lett egy ilyen másik hobbim is, a farmer újrahasznosítás. Ez is ilyen nagy virágkorát éli ez a dolog, hogy ugye miből mit tudunk készíteni. És ezt is fontosnak tartom, hogy ugye ne csak el legyenek dobva a dolgok, hanem újra legyenek hasznosítva, hát ugyanúgy, ahogy a szalmánál is. 2 kört fogok csinálni ebből a kis körbefonásból, és én mindjárt meg is vagyok egyébként, tehát hogy amint mondtam az elején, talán még így a 3 perces dologba bele is férünk. Ezt itt megint csak a végén megkötöm 2 darab csomóra, mint ahogy az előbb említettem. Már készen is vagyunk. A végét levágjuk. Nem kell, hogy egyforma legyen, mert ugye a csillagnak a sugarai nem mindig egyformák. És amivel körbe tekertük ezt az egészet, abból megcsináljuk a felkötőjét is. És végül is akkor összegezve az egészet, 5 darab szalmaszára volt szükségünk, és 1 darab kis fonalra. És már készen is vagyunk. Úgyhogy ennyi.